Olyan kiadó raktárt keresel Vácon, ahol a raktár és az iroda egy egységben található? Ez a 200 négyzetméteres váci raktár egy 30 négyzetméteres zárható előtérrel érdekes lehet számodra. A raktár Vác déli részén, a volt hajógyár területén található, ami közvetlenül a kettes útról közelíthető meg. A közelben minden megtalálható: benzinkút, étkezési lehetőség, bevásárlás. Az M2-es autópálya lehajtója néhány percen belül elérhető. A raktár egyik komoly előnye a saját, kerítéssel elzárt parkoló, amely kamion fordulására is alkalmas. A raktár 200 négyzetméteres, természetes fénnyel és megvilágítással, körülbelül 4 méteres belmagassággal. Ehhez tartozik egy 30 négyzetméteres zárható előtér, ami ideális komissiózásra vagy áruátvételre. Az iroda felett galéria található, ami könnyebb áruk vagy csomagolóanyag tárolására alkalmas. A raktáron belül egy külön, kb. 30 négyzetméteres kéthelyiséges iroda található, elektromos fűtéssel és saját kézmosóval. A raktár 0-24 órában használható, 3 fázis áll rendelkezésre, a gázkiállás adott, igény esetén rácsatlakozás megoldható. A raktárban veszélyes anyag tárolása nem engedélyezett. A raktár minimum 1 évre kiadó, 2 havi kaucióval. Ha érdekes számodra, keresd a kiadóraktárak.hu-n.